A térburkolatok építéséhez évtizedek óta betonkerti szegélyt használunk. Mindenki meg van győződve róla, hogy ez egy gyors, egyszerű, olcsó megoldás, pedig a valóság teljesen másképp néz ki. Nekünk van egy új műszaki megoldásunk, ami mindössze a felébe kerül, mint a betonkerti szegély. Ha kíváncsi vagy a részletekre, nézd meg a következő filmet. A mai napon egy összehasonlítást fogunk végezni azzal kapcsolatban, hogyha térkövet akarunk rakni, akkor a barabás gyors szegély, illetve a hagyományos beton szegély építési ideje, építési technológiája között mi a különbség. Itt a háttérben látszik két 6x8 méteres felület, amit már természetesen előkészítettünk, mert az alapozásban semmilyen különbség nincs, és mind a két felületen pozitív-negatív ívet is rakni fogunk, hogy az összehasonlítás teljesen korrekt és pontos legyen. 3-3 fős csapatok fognak indulni, és pontosan mérni fogjuk mind a két felületnek az elkészítési idejét, amit majd a végén természetesen mind költség, mind munkaidő oldaláról össze is fogunk hasonlítani. Ugye a betonkerti szegélyeknek van egy olyan technológiai folyamata, hogy miután a beton szegély a helyére került és bebetonoztuk, akkor sajnos egy-két napra meg kell állni, mert a betonnak meg kell kötni ahhoz, hogy a következő lépést, az ágyazott terítés és a térkő rakást meg tudjuk csinálni. Úgyhogy ez a csapat, aki a betonkerti szegélyt csinálta a mai nap folyamán ebben a kísérletben, ők most megállnak, a takarítást és néhány apróságot meg itt megcsinálnak, a másik csapat természetesen tud dolgozni tovább, egy vagy két nap múlva, miután a beton megkötött, folytatjuk a munkát. Elértünk a barabás gyors szegély és a hagyományos beton kerti szegély összehasonlításának a következő napjához. A beton szegéllyel a srácok teljesen elkészültek, megkötött a beton, tehát jöhet a következő lépés. A másik oldalon a barabás gyors szegély viszont teljesen elkészült, mert ott nincs olyan technológiai lépés, amivel várnunk kellene. Úgyhogy nincs más hátra, ugorjunk neki, és nézzük meg, hogy mennyi időt lehet a másik felületet is befejezni. Elkészülni, vigyázz, rajt! Elkészültünk végre, a második napnak is a végére értünk, mind a két felület le lett rakva. A fugázást és a vibrálást azt kihagytuk, mert ez mind a két felületen teljesen megegyezik, az összehasonlítás szempontjából egyáltalán nem számít. Azt láttátok, hogy ez egy nagyon lényeges különbség, hogy addig, míg a műanyag szegéllyel, a barabás gyors szegéllyel
nem kellett, hogy vágjuk a köveket, kivéve az íves felületeket. Addig itt a másiknál, ahol ugye fixen be kellett betonozni a kerti szegélyt, itt Murphy törvénye működött, 10-ből 9-szer ez így szokott lenni. A két hosszú egyenes oldalon ott egész kövek vannak, a két rövid oldalon és az íveken viszont sajnos végig vágni kellett. Most a végén lássuk, hogy hogyan néz ki ez a számok nyelvén. Mennyi időt és mennyi anyagot használtunk el. Végére értünk a kétnapos kísérletnek, és ahogy a táblázatból nagyon jól látszik, a Barabás gyorszegély teljes beépítési költsége tényleg mindössze a felébe kerül, mint a hagyományos betonkerti szegély. És ráadásul nagyon jó műszaki paraméterekkel rendelkezik. Azok a kísérletek, fékezési kísérletek, terhelési kísérletek, amiket elvégeztünk, és egyébként másik videóban meg tudjátok ezt is nézni, azok mind azt bizonyították, hogy az a termék egy családi házudvarba, ahol személyautóforgalom, gyalogos forgalom van, tökéletesen meg fog felelni. Ha szeretnétek megvásárolni, menjetek be Magyarország bármelyik építőanyag kereskedőjéhez, vagy gyertek fel a honlapunkra.